Mit láthattak ma tőled az itt lévők? Milyen versenyszámba indultál? Tömbot, szabja és pusztakezes forma gyakorlatot csináltam. Igazából új formával indultam, meg először indultam azzal. Kicsit elkapkodtam, meg olyan izgultam. Izgulni? Igen. Minden versenyre szoktam izgulni. Nem baj, évvége van, tehát a következőben majd javíthat. Hát igen, most lesz majd elbé. Nem olyan rég leköszönt az Egyesület elnökségéről, pontosan az önkormányzati teendők miatt. Mennyire nehéz búcsúzni ilyenkor? Ez nagyon nehéz, és igazából nem is búcsúzni szeretnék, vagyis ezzel a tisztségviselőváltással nem is az volt a cél, hogy én az Egyesület működéséből, életéből kilépjek, hanem azért a feladatok olyan szinten megsokszorozódtak, hogy nem csak én, hanem az Egyesület tagja is úgy döntöttünk, hogy ezt a tisztséget most egy másik személy fogja betölteni, Bóta Ilona a személyében, aki bízom benne, hogy nagyon aktívan, sokkal aktívabban, mint én, jobb vezetőként fogja ezt az Egyesületet irányítani, és eredményre sarkalni a fiatalokat. Az Egyesület munkájában gyakorlatilag azóta veszek részt, mióta a Török-Bálinti Egyesületben aktívan sportolnak a gyerekeim. Előtte a Budaörsi Egyesületben volt, majd mivel mi is török-bálintiak vagyunk, sokkal közelebb van, és ideje kezdtek el járni edzésre. Az Egyesület életében olyan 3 éve veszek részt, mind a versenyeken vagyok jelen családostul, és tavaly lettem végülis bíró is, és akkor a tradicionális kung-fut bíráskodom is gyakorlatilag. Növendékek révén kerültél be. Jó. Tehát a gyerekeim révén kerültem, igen. Milyen forma gyakorlattal indultál el a mostani házi bajnokság? Shaolin Changchuan. Ebben meg kell mutatni azt is, hogy lassan is tudunk ilyen érzéssel kungfuzni, meg hogy így pattanósan is, erősen is. És ezt a kettőt egyszerre kell alkalmazni. Mióta kungfuzol, és miért választottad ezt a sportágat? 1 éve kungfuzom, és azért, mert voltam én gálán, és anyukám mondta, hogy próbáljam ki. És akkor kipróbáltam, és nagyon tetszett, ezért még mindig kungfuzok. Milyen gyakorlattal indultál a mostani versenyen? Shaolin Tompicsőm. Az mit jelent? Egy kezdőbb forma, de hát a haladó és a kezdő között van. Gyakorlás nagyon sokat számít, tehát gyakorlás közben is nagyon odafigyelek, és felidézem, hogy gyakorlás közben mit mondanak az edzők, hogy mit mondtak, hogy mi a hibás, mi a jó. Hogy érezted most magad? Sikerült azt az elszántságot tovább vinned? Sikerült. És ez minek köszönhető? Hogy bíztatnak nagyon sokan. Többek között? Az osztálytársaim meg a családom. És kik számítanak jobban, az osztálytársak vagy a család? Család. Nagyon örülök, hogy sokan eljöttünk. Főként azt kell mondanom, a szülőknek és az edzőknek tartozunk köszönettel, hogy így az év vége felé is, amikor mindenki fáradt és lenne más dolga is, mégis eljönnek, felkészülnek, itt vannak. Ez főként az utánpótlás korosztálynak szól, nekik egy lehetőség az év végén, hogy megmutassák a tudásukat, egy újabb élményben legyen részük, és bízom abban, hogy ez egy méltó lezárása ennek az évnek. És remélem, hogy jövőre ezek a fiatalok ugyanitt megjelennek, ebből építkezve, ezekből az élményekből, eredményekből, vagy éppen az itt kapott visszajelzésekből, hibákból jövőre sokkal jobb eredményeket fognak tudni elérni, és én bízom, hogy ez jövőre így fog történni. A folyamatos visszajelzés és megmérettetés szerintem szükséges. Nagyon fontos az, hogy ezt kellőképpen kezelje a versenyző, nyilván ez minden korosztályban más, de én úgy gondolom, hogy az edzők erre is felkészítik a gyerekeket.
ezeken a versenyeken rengeteg olyan tapasztalatot gyűjtenek, amit az edzőteremben nem tudnak. És ebből a szempontból úgy gondolom, hogy igenis nagyon fontos, nagyon nagy jelentősége van, és ezért én szorgalmazom, hogy minél több ilyen megmérettetésen részt tudjanak venni, legyen lehetőség. És ezért nagyon sok versenyt szoktunk mi magunk is szervezni az Egyesület színeiben, és nagyon sok versenyen szoktunk részt venni egy évben. Ugye azt tudni kell, hogy az Egyesületnek az egész vázát az a Shaolin Kung Fu adja. Azon kívül az Egyesületben én más szakosztályok vezetője is vagyok, mert magam is sportot oktatok, termékerékpár edzéseket, step aerobikot, és gyakorlatilag azt szeretném elérni az Egyesületbe, hogy minél több sportág kerüljen be. Ezen dolgozunk is, és megkeresni és együttműködni az egyesületekkel. Nyilván egy jó csapatot szeretnék összehozni, céljaink, hogy ez működjön is együtt.